Raffai Réka, Fragmentumok, kiállítás megnyitó. A képek egy részének indító élményei napszakok, évszakok általános hangulatában megpillantott konkrét tájélmények, utazások, kirándulások emlékei, amolyan ajándékok a festő szemének, vagy a mindennapokban untalan látott akármi, mondjuk egy kék fitnesslabda kívánkozik, funkcióját feledve felmutatni, milyen csoda is az a kék. Van az is, amikor egy-egy szín önmaga egészen sajátos sugárzásáért kerül fel a képre, egészen pontosan adagolt mennyiségben, ritmusban. Réka képei, quod libet, ahogy tetszik képek. Raffai Réka képeinek vannak állandó elemei, amelyek az életmű első önálló korszakától kezdve jellemző részei a műveknek. Két legmarkánsabb ilyen elem a képépítő ecsetvonás és a rétegzett színhasználat. A képépítő ecsetvonás adja képeinek azt az egységes mikrostruktúráját, ami aztán nagyobb, általában organikus karakterű struktúrákba áramlik szét. Ez a mindenen átáramló alapstruktúra, ez az ismétlődő mozdulat, mint egy lélegzetként, rezgésként, szívdobogásként fűz össze mindent a képeken. Színt, formát, fényt, árnyékot, irányokat, tereket. Apropó tér. Réka képeinek, Rékának különleges tér tapasztalata van. Csak első látásra síkszerűek. Jobban elmerülve bennük, egybefüggő, osztatlan térélményt kínál. Réka képei finoman, de annál érzékletesebben, élményszerűbben helyeznek bennünket az egész évszázados, modernista karneváli dilemma közepébe. Vagy kívül maradunk, de akkor ki is maradunk az egészből, vagy bemerészkedünk, de akkor mindenképpen aktív szereplővé kell válnunk. Itt válik fontossá a rétegzett szín és anyaghasználat. A szín alapú festészetnek egyik nehéz feladványa, hogyha a képet, felületet gazdagítom, akkor a színerő csökken. Ha a színerőre teszem a hangsúlyt, az a gazdagság rovására megy. A rétegekkel Réka úgy tud varázsolni, hogy azok a gazdagodást és a színerőt egyszerre szolgálják. Senkit nem ismerek, aki a színek rétegzéséről olyan tudással, tapasztalattal rendelkezne, mint ő. Milyen különbség van az egy rétegben felvitt színhez képest, ha az adott színt kétszer, háromszor, vagy akár még többször egymásra festem? Rékától megtanultam, hogy finom, de a kép szempontjából döntő különbségek ezek. Ezt a tudását ötvözi a klasszikus színbontás színt gazdagító, hideg-meleg, tört-telített modulációival. Az az elengedett figyelem, amelyről Réka a kiállítás ajánlójában ír, nem a képen agyalok, csak festek. Azt sejteti, hogy ez a tudás nála nem valami fogalmi dolog. Cézanne szerint a festészet az, amit a szemeink gondolnak. Réka képeinek tudása ilyen szemtudás. Mondjuk az a hajnali fény az ágakon megérint valamit benne. Csak akkor és csak benne. Ez az érintés a szemen keresztül éri el azt a termékeny területet, ahonnan a képek születnek. Eléri, megérinti és életre kelti. A legutóbbi képek a színek szövetéből kibomló lágy formák helyett lényegében tónusokból építkező keményebb, rajzosabb hatásokkal élnek. Az éles formai ütközések itt is rétegződésekből keletkeznek, de az asszociációink több irányba indulhatnak el, és akár konkrétabb belelátásokat is megengednek. Mikrokozmikus nyüzsgésük, karcosságuk egészen új hangzással lep meg, de az ecsetvonások, gesztusok ismétlődő ritmusa itt is jellemző. Az igazán alapvető dolgok rutinszerűen kell, hogy működjenek körülöttünk és bennünk. Ez az egyhangú ritmus, ez az immanens hömpölygés nem jelent fásultságot, unalmat. Gondoljunk a tengerre, szívünk ritmusára, a légzésünkre, a felhők vonulására, vagy Bach zenéjére. A felhőket nézni jó dolog, esetleges és pillanatnyi formáikba belelátni azt, ami éppen jön, majd új képeket felfedezni az alakuló formákban, felszabadító játék, amit mindnyájan ismerünk. Raffai Réka képeit nézni jó dolog, varázsképek. Csöndjükkel, zajaikkal, humorukkal vagy komolyságukkal meg tudják gyógyítani az embert.